Manhood. Közösség, ami formál, jelenlét, ami emel. Sziasztok! Üdvözlünk benneteket a Manhood 4. adásában, ahol egy elég jó témát hoztunk nektek így aktuálisan a decemberre és az év lezárására, ez pedig az évzárás. Mi férfiak sokszor félünk szembenézni azzal, ami mögöttünk van. Félünk azzal, amit nem értünk el, félünk a hibáinktól, és szorongás van bennünk, stressz van bennünk. Mennyi mindent el kell még érnünk, mennyi mindent el kellene engednünk. És aztán az előző adáshoz, az impostor szindrómához kapcsolódva itt aztán pláne kijön bennünk az, hogy na most aztán végleg lebukunk, ki fog derülni, mennyi mindent nem értünk el. Úgyhogy a mai adásban az év zárás kapcsán fogunk nektek hozni tippeket, tanácsokat, eszközöket, végigmegyünk az évzárás folyamatán, a fontosságán, hogy miért fontos az évzárás egy férfinak, az emberek számára mentálisan, fizikálisan, spirituálisan, és mint egy rítus, ez hogyan kell az életünkbe behozni. Vágjunk is bele! Szóval igen, évvége felé van ez a kicsit csendesebb, befelé tekintő, de nagyon-nagyon erőteljes időszak. Sok szempontból erőteljes időszak. És ahogy te is mondtad, itt most nem a célkitűzésekről, a tervezésekről lesz szó, hanem inkább a visszatekintésről és egyfajta évértékelésről, hogy megnézzük, hogy mi történt az elmúlt évben, és értékeljük azt, lezárjuk. Hogy miért fontos ez? Leginkább azért, mert pusztán a cselekedetekből, amit tettél az elmúlt években, vagy történtek veled, vagy megéltek, az meg nem biztos, hogy a fejlődés vagy növekedésnek a garanciája, vagy záloga. Tehát azt meg is kell érteni, hogy mi történt, helyre kell tenni, és meg kell nézni, hogy mit tudsz bele tanulni, és úgy tudsz igazán fejlődni. És ez azért is nagyon fontos, mert egy 2024-es angol tanulmány szerint a férfiak 58%-a nem tudja mentálisan lezárni az évet, nem tudja, hogyan kell. És ha ránézünk az emberekre, 73%-uk, ez egy 2023-as amerikai tanulmány, nincsenek eszközök a birtokaikban, hogy hogyan kell lezárni az évet. Úgyhogy emiatt is szerintem ez nagyon hasznos lesz, hogy végig tekintsük, mi az, amivel ezt a folyamatot tudjuk támogatni. Több lépésre érdemes bontani ezt a fajta visszatekintést, reflexiót. Van ugye az Agile módszertanban egy retrospektív nevű módszer. Én ugyanazt hoznám be ide is. Tehát először tekintsünk vissza, és nézzük meg azt, hogy mi az, ami úgymond jól ment, mik voltak a pozitívumok, de mielőtt ezt megtesszük, nagyon fontos, hogy a visszatekintés az legyen ítélkezésmentes. Tehát ne bíráljuk magunkat, ahogy esetleg bizonyos helyzetekben tettünk, cselekedtünk, éreztünk, legyen ez tényleg egy ítélkezésmentes visszatekintés, és a másik nagyon fontos dolog az őszinteség. Tehát itt most tényleg arról van szó, hogy fizikailag vagy átvitt értelemben szépen az ember leül, csendben, egyedül és őszinte magával. Ha esetleg az év folyamán nem tudott mindig őszinte lenni, de ez itt most baromi fontos. Tehát legyen egy őszinte és ítélkezésmentes visszatekintés, és ahogy mondtam, először nézzük meg, hogy mik voltak azok, amik jól mentek. Most tényleg csak példákat fogok mondani, mondjuk írd le, vagy gondold végig, hogy mi volt a 3 legbüszkébb pillanatod, mik voltak, amire igazán büszke voltál, nem feltétlen nagy sikerekre gondolok itt, lehetnek ezek tényleg apró dolgok, szakmai vagy magánéletbeli büszkeségek. Nézzük meg azt, hogy milyen kisebb, de fontos győzelmeket arattunk ebben az évben, megint csak szakmai, magánéleti, bármilyen fronton meg lehet ezt nézni. És egy harmadik példa, hogy szépen vegyük sorba, hogy kik voltak azok az emberek, eredmények, projektek, helyzetek, amik felértékelődtek bennem az év során. Hogyha ezekkel meg vagyok, de mondom, ezt ki lehet egészíteni, tehát ezek tényleg csak példák, akkor utána nézzük meg azt, hogy mi az, ami nehéz volt. Akár mi okozott ebben az évben egyszer, vagy akár sorozatosan is frusztrációt, félelmet, dühöt. Mik voltak esetleg nehéz döntések, amiknek a következményeit még mindig cipelem, amikkel tényleg dolgozni kéne, hogy le tudjam zárni, hogy ne ismételjem majd ugyanazt a mintát a következő évben.
vagy esetleg milyen elképzeléseim, várakozásaim, illúzióim dőltek össze ebbe az évbe. Ebből megint csak le lehet vonni következtetéseket, megint csak az ítélkezésmentességet emelném ki, mert hogy az, hogy nekem összegyűltek elképzeléseim, az nem egy gyengeség, hanem az igazából tisztánlátás alapja lesz. Tehát ezek mind-mind megint csak az önismeretben segítenek. És tényleg nem kell sok, tehát egy notesz vagy egy papír, egy baromi nagy adag őszintesség magaddal, és akkor neki kell állni, így lehet lezárni, és akkor ezzel tudunk elkezdeni dolgozni. Ez olyan jó, hogy említetted, hogy ne azt nézzük, hogy mi a jó vagy a rossz. Igazából itt én is nagyon fontosnak tartom azt, hogy ne ítélkezve nézzek rá az évemre, hogy mi az, amit nagyon elszúrtam, hanem próbáljam meg egy kicsit, mint egy külső szemlélő szemszögéből megnézni kívülről, és erről a coaching eszközről beszéltünk már az előző alkalmakban, hogy kilépek és áttekintem ezt az évet ítélkezésmentesen. És itt ennek van 3 szintje, ami szerintem érdemes végighaladni, vagyis legalábbis amit én szoktam alkalmazni, ez a képességek szintjén, hogy milyen képességek, készségek játszottak szerepet, alakultak ki, vagy vettem észre, hogy azokat el kell engednem, aztán az identitás szintje, hogy mik azok a belső működési mechanizmusok, ami nem szolgál már tovább, vagy létre kell hoznom, hogy tovább tudjak lépni. És a végén az értékek szintje, hogy milyen értékek azok, amik számomra fontosak, és fontosak voltak, és most fontosak, mert hogy az ember az folyamatosan változik, fejlődik, egy fejlődésben vagyunk, egy folyamatban vagyunk, és itt nagyon fontos a reflexió folyamán ezt a belső folyamatot elvégezni. Nem tudom, neked milyen megélésed van, mondjuk, ha kezdjük a képességek vagy a készségek szintjén. Neked milyen volt a 2025-ös év? Erős volt, és sok újdonságot hozott. Majd egy kicsit később beszélünk úgyis arról, amikor úgy egészben rátekintünk az évre, és egy ilyen kerekebb értékelést vagy összefoglalást adunk, akkor úgy többet mesélnék erről. De most, hogyha csak pár képességet vagy készséget emelnék ki, személyes készségek közül nekem nagyon, azt gondolom, hogy erősödött az empátia, erősödött az önreflexió, tehát tényleg magamban nézek, akár egy konfliktus helyzetben, vagy egy hétköznapi helyzetben jobban megnézem azt, hogy most tényleg igazam van, vagy hogyha nincs igazam, akkor azt az egóm diktálja, és van korábbi minta szerint ragaszkodom az igazamhoz, vagy érdemes felülbírálni azt, hogy lehet, hogy ebben én most tévedtem. Tehát így, az önreflexió az biztosan erősödött, a határhúzás is erősödött, mind a magánéletben, mind a munkában. Ebben az évben hát ugye folytattam például, hogyha most a sportra térünk át, akkor a Krav Magát, ott ugye újabb szintet sikerült lépnem, újabb sikeres vizsgával, tehát ott is erősödtem, ugye a Thai boxot elkezdtem tavasszal, tehát a fizikai oldalról is próbáltam magam erősíteni, a mentális mellett, és coaching technikákban, módszerekben, eszközökben, tapasztalatokban szintén erősödtem, amik aztán hozzá járultak ahhoz, hogy nagyon-nagyon kitisztult az irány, a célok, és egy nagyon világos elképzelés az elkövetkező évekre. És neked? Én nekem hasonlóan igen intenzív, mondhatóan nagyon intenzív éven volt. A képességek, készségek szintjén nekem is jelentős szerepet játszott a határszabás, amit még az arhetipus adásunkban beszéltünk, a harcos energiája, megszabom a határaimat, és idén nekem ez nagyon sok pozitív élményt hozott, hogy egyre többet állok ki magamért. Aztán, ami nekem egy nagy áttörés volt, az az, hogy képes vagyok a kamera előtt beszélni, és képes vagyok megjelenni a social médiában. Ennek köszönhető, hogy az adásunk is elindult. Igen, ennek most már tanúi is van. Ez így van. Számomra ez egy óriási lépés volt. Ez évek óta halogattam, és azt gondolom, hogy az idei év volt az áttörés. És milyen jól tetted? Így van. Elkezdődött egy új történet. Jó, nézzük meg az identitás szintjét. Az identitásnál egy nagyon fontos kérdés az, hogy ki voltam én, és ki az, akivé érzem, hogy válni szeretnék.
Ez egy fejlődési, belső fejlődési folyamata a személyiségünkben. Nem tudom, neked ebben van-e élményed az idei év folyamán? Hát azt tenném még hozzá, hogy az identitás szempontjából, hogyha megnézzük a saját identitásunkat az elmúlt évben, vagy ebben az évben, amit tervezünk most lezárni, érdekes nagyon megvizsgálni azt, hogy milyen voltam, ki voltam én a kellemesebb, pozitívabb események során, vagy akár ki voltam én, milyen voltam, hogy viselkedtem, amikor nehéz helyzetben voltam. Ezekből megint csak, hogyha tényleg az ember őszinte magához, és ezekben nagyon alaposan belemegy mélyen, és minél részletesebben akár le is írja, akkor sokkal jobban megismerheti magát, és ez most kicsit általánosan hangzik, de sokkal jobban megértheti magát, és megértheti azt, hogy ő hogy működik. Mik esetleg azok az automatikus mechanizmusok, amik működtetik, hogy mit tudom én, egy olyan helyzetben például, amikor mondjuk vegyünk egy munkahelyi példát, mondjuk a főnököd valamiért lecsesz, akkor te arra hogy reagálsz? Magadban nézel, és mondjuk érett gondolkodással megnézed, hogy hát lehet, hogy ebbe igaza volt, vagy nem volt igaza, és azt hogy kezeled? Vagy dacosan, és egyből visszatámadsz, vagy pedig konfliktust kerülsz, és kimész a helyzetből, és magadba puffogsz, vagy már bosszút is forralsz. Tehát, hogy nagyon sok forgatókönyv lehet, most ez csak egy példa, de magánéletben is lehet, akár, hogy egy párkapcsolatban mondjuk kialakul egy konfliktus helyzet, egy vita, nehogy Isten egy veszekedés, vagy egy összeveszés, akkor hogy reagálsz? Magadba puffogsz, belső gyerek ott tombol, és stb. Nem ragoznám. Tehát, hogy tényleg nagyon fontos ilyenkor mélyen magunkban nézni, hogy ki voltam, hogy éltem meg a vidám, a pozitív pillanatokat, hogy ünnepeltem, ahogy mondtad te is korábban az ünneplést, és hogy éltem meg a nehéz helyzeteket. Nekem ebben is, ahogy korábban mondtam, határhúzásban, a türelemben volt az, amiben kellett fejlődnöm. Sikerült, nem tartok még ott, ahol úgy gondolom, hogy kéne, de szépen haladok az úton. És te? Nála ez... Ja, te mondtad. Az identitás... Hát ezt majd is kivágjuk. Az identitás kapcsán nekem hasonlóan mély megéléseim vannak itt. Alapvetően az a belső eredő létezés, ami eddig mint üzletember alakult át, és ahogy elkezdtük a Manhoodot az idei év folyamán, tisztult ki számomra az, hogy az én valódi küldetésem az a segítés, férfiak segítése, sőt, ezen belül is az apák segítése. És idén tudtam igazán átértékelni magamban az apaság folyamatát, hogy itt van a két fiam és a lányom is, de úgy a két fiammal való kapcsolatomon keresztül, hogy ki vagyok én, ki az, akivé válni szeretnék, hogy ideális apa lehessek, és szembesültem azzal, vagy jött velem szembe, hogy mennyire hasonló kihívással szembesülnek az apák is, és számomra ez jelentett a Manhood mellett egy felismerést, hogy nekem ez az utam, terapeutaként, coachként, ez a jövőképem, hogy segítsek az apáknak egy értékesebb, mélyebb kapcsolatot kialakítani, egy valóságosabb kapcsolatot a gyermekeikkel, és pláne a fiaikkal, akiknek ők mintaképek. Ez egy alapvető átalakulás volt, és ebben benne van alapvetően a harcos energiája, kiállok magamért, bátor vagyok, szembenézek saját magammal, meghúzom a határaimat, a határszabás, és ez a munkahelyen is ugyanígy előnyömre vált, hogy meghúzom a határaimat, ugyanakkor elengedek, és amit mondtál is, a munkában nagyon sok dologba belemegyünk ego szinten, nap mint nap, a mókuskerékben, és észre se vesszük ezeket, mert ezek tudattalan működnek bennünk, mechanizmusok. Na és ez az évzárás számomra identitás szintjén hozta azt, hogy újra vizsgáltam ezeket a működési mechanizmusokat, sémákat, ami igazából hátráltatott, és energiát vitt el. Tehát képzeld el úgy, hogy fölkelsz reggel, megiszod a kávét, hogy erősebb legyél, bemégy a melóba, és már igazából ebéd után kell megint a kávé, de hogy alapvetően nem azért, mert kajakóma van, hanem leszív a saját hátráltató, negatív mintázataidnak a sokasága, ami stresszként éli meg, ami veled történik a munkahelyen, és mihelyt külső szemlélőként ráeszmélsz arra, hogy ezen tudok változtatni. Olyan, mintha
fűtenék benne a radiátorra, és kinyitnám az ablakot, és megy el a meleg. Igen. És amikor észreveszed, hogy basszus, nyitva van az ablak, és ott meghozod a döntést a harcos bátorságával, hogy akkor én most becsukom az ablakot. Na ez olyan, amit az évzáráskor lehet tenni, vagy így számomra ez az identitás, hogy visszatekintek, és mi az, amit le kell zárnom, milyen ablakokat kell becsuknom, mi az, ahol az energiám elmegy. Mert itt nagyon fontos, hogy az új évhez, ahhoz, hogy valami újat teremtsünk, ahhoz rengeteg energia kell, és azt az energiát, azt tudatosan kell használnunk. Számomra ez az identitás rész. A harmadik szint pedig az értékek szintje. Visszatekinteni az évre, és megnézni azt, hogy milyen értékeket képviseltem az év folyamán, mi az, amiért kiálltam, mi az, amiért nem álltam ki, és ez kapcsolódik, ahogy az identitást az előbb említettem, de ez is, hogy az értékeim alapján hol húztam határokat, vagy hol nem húztam határokat, és ez a belső elemzés, amit most említettem az átalakulásom kapcsán. Tehát összegezve az egészet, ami nagyon fontos, és a folyamatban tényleg ez egy kritikus szempont, hogy ne ítéld meg magad, ne próbáld meg beskatujázni, hogy most ez jó volt, vagy rossz volt, hanem mindez, ami történt, hogyan érint meg téged, és mi az, amit ebből szeretnél tovább. Mi az, amit nem szeretnél, mi az, amit elengednél, lezárnál, vagy mi az, amiből még többet. Egyébként erről eszembe jut a cégnél, amikor van az évértékelés, és még régen az előző vállalatomnál volt az, ahol volt a vezetőmmel egy beszélgetés, és van ez a start doing, stop doing, start, stop, meg continue doing. Azaz mi az, amit abba kéne már hagynunk, mi az, amit folytatni kell, mert jól működött, és mit kellene elkezdeni. És itt ugyanez, ítélkezésmentesen, ami bennem van, amit érzek, mi az, amit le kéne állítanom, mi az, amit folytatnom kéne, és mi az, amit el kellene végre kezdenem. Ez az időszak. Igen. És még annyit tennék hozzá, hogy itt az ítélkezésmentességhez kapcsolódóan, hogy itt tényleg nem szabad magunkat ostorozni, és nem arról szól, akár amikor arról beszélünk, vagy azt keresünk, azt vizsgáljuk, hogy mi az, ami nem ment annyira jól, amiről az elején beszéltem. Nagyon fontos, hogy itt nem hibákat keresünk. Itt igazából mintázatokat nézünk. Azt nézzük meg, hogy mi volt jellemző reakciónk, vagy jellemző visszatérő érzésünk, érzelmünk, cselekedetünk, reakciónk egy adott helyzetre. Hogyha mintázatokat sikerül felismerni, nem biztos, hogy sikerülni fog, de ez a cél, hogyha mintázatokat tudunk azonosítani, az fogja igazából az önismeretünket továbbfejleszteni, meg előrevinni. És hogy ezért is fontos ez az aktív visszatekintés, és ez egyfajta elemzés, az évértékelés, a lezárás. Néhol ünneplés, néhol gyász, tehát hogy ez sokféle lehet. És ez a tudatos lezárás, ez amellett, hogy ítélkezésmentes, ez nem tehát ez nagyon vicces, de ez tényleg nem egyfajta ilyen öncélú filozofálgatás, meg hogy így elmerengünk magunkba, és akkor megéljük, hogy milyen bölcsek vagyunk, hanem ez tényleg egy rendrakás kell, hogy legyen, egy belső, pszichés, lelki, akár fizikai rendrakás. Tehát amilyen síkokon találtunk tennivalókat, ott azzal dolgozni kell. Valamit lezárni, valamit folytatni, valamit elkezdeni, ahogy te is mondtad. És mondanék egy pár gyakorlati tippet, technikát, ötletet, hogy hogyan lehet ezt a tudatos rendrakást, tudatos lezárást megtenni. Tényleg csak egy pár példa. Lehet akár egy olyat csinálni, hogyha valakinek ez komfortos, hogy fog egy papírt, meg egy tollat, vagy akár leül a gép elé, és ott megcsinálja, és ír egy levelet az elmúlt évnek. Tehát az elmúlt év, vagyis hát a jelenlegi év, amit lezárunk, 2025, az lesz a címzetje, és ő hozzá ír egy levelet, ahol meg lehet köszönni azt, amit tanultunk, meg lehet köszönni az évnek a tanulságokat, a pozitív élményeket, elfogadjuk a fájdalmas, nehéz részeket, és a végén nagyon fontos lezárni, akár ki is mondani, leírni, hogy köszönöm ezeket, és most akkor lezárom. És ezután akár meg is lehet tenni azt, hogyha papírra írtad le, hogy széttéped, ezáltal még fizikailag is ráerősítesz arra, hogy akkor ezt most lezártad, elengedted, félretetted, nem félretetted, feldolgoztad, nincs vele már dolgod, kész. Vagy akár lehet
a rendrakást átvinni teljesen fizikai síkra, és mondjuk, ha megnézed azt, hogy milyen tárgyak vannak nálad a lakásban, ami már nincs szükséged, akkor fogod, eladod, megszabadulsz tőle. Vagy fogsz egy olyan fiókot, ami mindenkinek van egy káosz fiókja, vagy több is, vagy káosz szekrénye, vagy káosz polca, ahol valamiért biztos, hogy mindig rendetlenség van, és soha nem áll neki rendet rakni, vagy csak nagyon ritkán, akkor szépen azt rendbe rakja. Ez amellett, hogy azért van gyakorlati haszna is nyilván, tud üzenni egyébként a pszichének is, hogy akkor itt most valami lezárult, valaminek vége lett, és valami új kezdődött, hiszen egy új rend került a korábbi rendetlenség helyére. Lehet olyat is csinálni, hogy az előző gyakorlatok, az előző síkok, amikről beszéltél, ugye a képességek, készségek, az identitás, határok, stb., hogy ezeket végig gondolva kiválasztok mondjuk 3-4-5 szót, érzést, bármit, és azt, amire azt gondolom, hogy építeni fog a következő évben, és akkor azokat viszem tovább. Így gyakorlatilag áttekintettem az elmúlt évet, kiemeltem a legfontosabb dolgokat, és utána pedig azokat eldöntöttem, hogy tovább viszem. Ehhez hozzá tudok kapcsolódni az írás, leírni a dolgokat, megköszönni a dolgokat, elengedni a dolgokat, és azon túl, hogy leírjuk, ezt még tovább lehet vinni egy fokkal. Van egy indiai terapeuta, jó barátom, ő benne van az asztrológiában eléggé, de nem szeretnék most az asztrológiáról beszélni, de ő javasolta azt, hogy az idei évben, amikor megcsináljuk, én magam is összeírtam mindent, amit elengedek, ezt egy jó 3-4 héttel ezelőtt, égessem el. Uh-huh. Igen. És hogy az jelentőség teljes, ahogy elég, és füsté válik. Könnyebb úgy elengedni spirituálisan is a dolgokat. Itt az idei Skorpió hava, ahol volt a Bikateli hold, ő számára az nagyon jelentőségteljes volt, hogy na itt most, ha leírjuk és elégetjük, akkor el lehet engedni ezeket a régi sémákat, beidegződéseket, működési mechanizmusokat, amit már nem szolgálja az életünket. Uh-huh. Ja. Érdekes, hogy mondtad ezt egyébként, mert számos kultúrában, közte pont Indiában a hinduknál az a hagyomány, hogy ott ugye nem olyan fajta temetés zajlik, mint a nyugati kultúrában vagy civilizációban, hanem ott elégetik a halottakat. De azt hiszem, hogy a szik közösségben is ez így történik, tehát keleten azért számos olyan kultúra van, ahol elégetik, és gyakorlatilag tehát úgy tartják, hogy úgy a füsttel a lelke úgy megy föl az égbe, vagy egy másik világba. Ne okozzatok tüzet senkinél. Igen, a rendrakásnak ne legyen része az, hogy felgyújtjuk a lakást, de mondjuk lehet, hogy ezt a levelet csak kéne elégetni, csak tépjük szét, és akkor az is abszolút kukába vele. erőteljes, így van. Jó, összefoglalva egyébként, amikről eddig beszéltünk, kiemelném tényleg a leglényegesebb dolgokat, hogy amikor visszatekintünk és értékeljük ezt az évet, aminek a végén járunk, a vége felé járunk, akkor ne ítélkezzünk, ne ostorozzuk magunkat. Fontos, hogy ez nem az évértékelés, ez nem egy teljesítményértékelés. Tehát ez nem olyan, mint akár, hogy te is mondtál egy példát a szakmai, az évvégi értékelésnél. Tehát itt nem az a lényeg, hogy mi meghatározzuk, hogy oké, akkor most ügyes voltam, és megveregettem a vállamat, vagy éppen elkezdem ostorozni, meg elmarasztalni magam, és akkor aztán jön a depresszió, hanem fogadjuk el ezt úgy egészben. Képzeljük el úgy, hogy ez az év, ez egy film volt, és én voltam a főszereplő, vagy valamelyik mellékszereplő, kinek éppen hogy sikerült az éve, és akkor ebben a filmben, mint a legtöbb filmben van mindenféle, tehát van benne sírás, nevetés, kaland, tanulságok, lecke, tényleg bármi lehetett benne, nagyon sok minden lehetett benne, és ezt az egészet fogadjuk el így, mint egy csomagot. Fogadjuk el, vonjuk le a tanulságokat, zárjuk le, ünnepeljük meg, gyászoljuk meg, amit kell, és utána így tudunk tovább menni. Hogyha nincsen egy lezárás, akkor az évkezdés sem lesz annyira tiszta. Most erre egy olyan hasonlatot tudnék mondani, hogy amikor magánéletben mondjuk véget ér egy kapcsolat, rengetegen követik el azt a hibát, megjegyzem, én is elkövettem a múltban többször azt a hibát, hogy amikor véget ért egy kapcsolat, akkor persze voltak szarérzések, most éppen vagy gyászoltam azt a kapcsolatot, vagy éppen magamat benne, tehát magamat sajnáltam, vagy azt, hogy vége lett, de nem zártam le, és
menekülésszerűen, vagy egyfajta pótlékként éppen, vagy a vágyak miatt ugrottam bele minél előbb a következőbe. Aha. És ez tényleg nagyon sokan elkövetik ezt a hibát. Baráti körben, személyes ismerettségekből is tudok ilyen példákat, nyilván nem fog név szerint mondani, de hogy vannak tényleg, és ez nem bűn, ez csak tényleg egy nagyon jó hasonlat arra, hogy nem tudunk úgy egy tiszta kapcsolatot, párkapcsolatot elkezdeni addig, amíg nem állunk arra teljesen készen, aminek egy nagyon-nagyon erős és fontos része az, hogy az előzőt lezárjuk. És a lezárás nem arról szól, hogy kimondjuk, hogy vége, hanem arról szól, hogy ahogy az évértékelést is megcsináljuk, hogy helyére teszünk benne mindent, levonjuk a tanulságokat. Mindaz, amit elmondtál, ez alapján egy konkrét szó fogalmazódott meg bennem, a rítus. Ez az egész lezárás, egy rítus. Elengedek valamit magamból, hogy helyet teremtsek valami újra. És ha visszatekintünk, ez a rítus itt van velünk évezredek óta. Ha gondolunk a böjt időszakára, az adventi böjt, több mint 1000 éves. De igazából ez is pogány hagyományokból jön még régebről. És alapvetően nem arról szól, hogy az ember nem vesz magához ételt, és testileg megtisztul, hanem ez minden síkon, fizikális, mentális, spirituális síkon egy megtisztulás. A térrendezése, ahogy mondtad, egy nagy takarítás. Lelkileg, belül, mentálisan, fizikálisan megtakarítom a teret, hogy helyet adjak valami újnak. És arra gondolok, hogy az én gyerekkoromból mert vallásos nagyszüleim voltak, és ott tényleg az volt, hogy nem eszünk húst. De alapvetően nem éreztem soha át annak a súlyát, hogy mit jelent ez a megtisztulás. Idén volt az első böjt egyébként, ahol valóban tartottam egy léböjtkúrát, nem eszek húst, és az egy szelete a tisztulásnak, de tényleg ez, hogy meditációval, naplózással befelé tekintünk, és időt és teret adunk magunknak. Ez egy kritikus folyamat, hogy sikeresen tudjunk egy újat elkezdeni. Hogy ne az legyen, hogy vége a karácsonynak, vége a szilveszternek, és akkor vissza a mókuskerékbe. Ez nem vissza. Ez valami új előre. És aztán majd erről fogunk beszélni az évtervezés a következő epizódunkban, hogy ez miért is jelentőségteljes. De alapvetően itt, ha csak a kereszténységet tekintek, az advent időszaka és az advent 4 hete is blokkokban erről szól, az erényekről, a tisztulásról, rend, tisztaság, térteremtés, hogy abban a térben lehetőség legyen a csodának bejönni, és valami újnak létrejönni belőlem, általam. Na de nézzük, milyen eszközöket hoztunk nektek a tér megteremtéséhez és ehhez a folyamathoz. Az első eszköz, amit szeretnénk nektek mutatni, az a Your Compass. Ez egy ingyenesen letölthető dokumentum, egy magyar csapat fejlesztette, nagyon sok nyelven, A4-es, A5-ös verzióban ki lehet nyomtatni, és nekem, a feleségemmel már sok éve társunk a Your Compass. Ez egyrészt segít visszatekinteni a 2025-ös évre, megnézni, amit beszéltünk, hogy mi volt jó, mi nem volt jó, mit engedünk el, mit nem viszünk tovább, és aztán a második része a munkafizetnek pedig az előretekintés a következő évben, 2026-ban, amiről majd beszélünk a következő adásban. Na de emellett Zsolttal készítettünk nektek egy nagyon jó kérdéssort, ami fönn lesz majd a bio-ba, vagy a videó leírásában. A videó leírásában, így van, és onnan le tudjátok tölteni, és naplózni tudtok a kérdések mentén. Így van. Na, ahogy említettem ezeket az eszközöket, azért természetesen a Zsolttal is folytattunk ennek kapcsán egy beszélgetést, már egy értékelést, mi hogy éltük meg a 2025-ös évet. Foglald össze egy pár mondatban, neked mit jelentett az idei év? Jó, tényleg csak röviden, hogy ne legyen a videó emiatt egy órás vagy másfél. Nekem nagyon erős volt ez az év mindenféle értelemben, és akkor most viszont egy kicsit teljesítményértékelek is úgymond, vagy minősítem, de pozitív. Ugye összességében pozitív volt nagyon az év. Voltak természetesen nehézségek, de kiemelnék azért egy-két nagyon, azt gondolom, hogy személyes sikert. Például az egyik az, hogy nagyon letisztultak
a céljaim és a terveim. Tehát az elkövetkező körülbelül 2-3 évre nagyon tisztán látom, hogy fél éven belül, 1 éven belül, másfél, 2-3 éven belül éppen hol szeretnék tartani, mit szeretnék elérni. Ehhez kapcsolódik ugye az, hogy az idén elkezdtük a Manhood projektet, aminek most a 4. adását látjátok, az évértékelő adást, és ez az adás, visszakerestem a messengeres beszélgetésünket még tegnap, próbáltam így időrendben egy kicsit visszanézni, hogy mikor kezdtünk először beszélgetni róla, és nagyon érdekes, hogy áprilisban volt egy teljesen kötetlen beszélgetésünk mindfulnessről, tudatosságról, éppen te mikkel foglalkozol, én mikkel foglalkozom, és ahogy így egyre jobban mind a ketten hoztuk be az energiákat, és feljött az, hogy figyelj, csináljunk ezzel valamit, amivel segíteni tudunk, amivel értéket tudunk teremteni, hasznos dolgokat, hasznos információkat tudunk hozni, és aztán később természetesen workshopokat, stb. Júniusban már egész konkrét tervezéseket hajtottunk végre, és augusztusban ültünk le, amikor az egésznek adtunk egy nagy keretet, és októberben már felvettük az első beszélgetést, ami azt gondolom, hogy tényleg egy rövid idő alatt majdnem nulláról elkezdtünk aktívak lenni. Persze, és itt kapcsolódik egyébként a tervekhez, meg a célokhoz az, hogy mindennek azért voltak előzményei nálad is, nálam is, akár a korábbi tanulmányok, tehát hogy csomó múltbeli dolog vezetett ide. Tehát ezek nem csak így a semmiből történtek. De ez számomra, hogy 2-3 évre előre nagyon tisztán látok, ez azért nem mindig volt jellemző, úgyhogy ez mindenképpen egy nagy siker, illetve ahogy korábban említettem is, személyes készségekben, konfliktuskezelés, határszabás, ezekben sikerült fejlődni, aminek nagyon örülök, ezt természetesen szeretném folytatni. Úgyhogy nagyjából most ezeket emelném ki, az edzés és ahhoz kapcsolódó dolgokról már beszéltem. És te? Milyen éved volt? Az az április, ahogy mondod, ez nagyon jelentőségteljes volt ott, igen. Először is egy jó pörköltet főztünk, mert hogy a suliba volt egy nagyon jó kis nap, ahol együtt főztük a pörköltet a közösségnek, és közben beszélgettünk. Igen, azt hiszem, hogy az egy sorsfordító pont volt az én életemben is, és aztán augusztusban megvoltak konkrétan a tervek. Októberben már az első fölvételünk, és elindult valami új. Egyébként csak ismételni tudlak, az idei év, a számomra is a tisztánlátás. Az, hogy végre látom, hogy mi az, amit szeretnék kezdeni az életemmel. Hogyan lépek abba az irányba tovább. Milyen formába. És ahogy te is 2-3 évre már látom, hogy mi az, amivel foglalkozni szeretnék. Emellett a személyiségemben is óriási fejlődés volt az, hogy elkezdtem a határaimat meghúzni, tisztán mi az, ami hátráltat, mi az, amit elengedek, kapcsolatokat zártam le, kapcsolatokat alakítottam át idején, pont emiatt, hogy az energiámat jobban fókuszáljam erre, amit el akarunk érni közösen. Úgyhogy ez az év számomra, az egész év, ha visszanézek az egész 2025-re, és aztán ezért sokan megdobálnak paradicsommal, de hogy a numerológusok, akik nézik a számok jelentését, ez a 2-2-5, ez a 9-es, ez a revisiting, átnézni a dolgokat és elengedni a dolgokat, mert aztán jön a 2026, 2-2-6, az igazából a 10 vagy 1, az pedig az újrakezdés. És az idei év ilyen szempontból az elengedése mindannak, ami nem szolgál, és a helyteremtése mindannak, ami következni fog az újjászületés által. Jó, szerintem ez egy frappáns lezárás is, és akkor mielőtt elköszönnénk, tényleg még egy útra való mondatot, ami szerintem összefoglalja az egészet, amiről beszéltünk. Az pedig az lenne egy útra való üzenet nektek, hogy ne hagyjátok, hogy ez az év csak úgy elteljen, mint akár a többi, amikor nem volt tudatos évértékelés. Ne hagytok csak úgy elteljen, hanem tanuljunk belőle, tanuljatok belőle, hogy a következő évnek tényleg úgy tudjunk neki menni, a következő évet úgy tudjuk elkezdeni, hogy abban tényleg legyen bőség, abban tényleg legyen fejlődés. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt az adást, és hogyha tetszett, akkor osszátok meg a barátaitokkal, ismerőseitekkel,
hogy hát ha nekik is hasznos tanácsokat, meg irányokat tud adni, hogy tudják tudatosan lezárni az évüket. Az adás egyébként a YouTube mellett fenn lesz a Spotify-on is, podcast formájában, és a következő adásban pedig jövő év elején jövünk nektek egy évtervező, előretekintő adással. Köszi, hogy itt voltatok. Addig is kellemes ünnepeket, boldog új évet nektek. Sziasztok! Sziasztok!